Szeretettel köszöntök mindenkit, szeretettel köszöntelek benneteket. Sokan lehet, hogy ismertek, de bemutatkozom, Pataki Bea vagyok, additológus gyógyász, természetgyógyász, 10 éve foglalkozom önismerettel, illetve egy játékos terápiás módszer hivatalos oktatója vagyok, a szomatodráma módszer hivatalos oktatója, amely egy dr. Buda László pszichiáter által megalkotott nagyon mély, nagyon hatékony módszer, egyéniben és csoportban foglalkozom emberekkel, továbbképzéseket tartok, akár segítő szakmában dolgozók számára is, tehát alapvetően érdekel, hogy mi az, ami megbetegít, mi az, ami gyógyít, és talán annyi az eredet történetről, mármint nem az enyémről, hanem ennek az előadásnak az eredet történetéről, hogy miért szeretjük azokat, akik bántanak minket, miért hívtam életre ezt az előadást, vagy egyáltalán ezt a témafelvetést, amikor már évek óta tartottam egyéni konzultációkat és csoportokat, ahová leginkább azért jöttek el az érdeklődők, mert valamilyen problémájuk volt az életben, valamilyen testi tünetük volt, és ez tényleg legyen bármi. Már úgy értem, hogy a testi tünet lehetett krónikus vagy akut betegség, régóta fennálló, vagy egészen új, olyan problémákkal is megkerestek, amelyhez tartozott egy orvosi diagnózis, de olyas valakik is meglátogatták az egyéni konzultációimat, a csoportjaimat, akik régóta próbálták orvosi szempontból kezeltetni, vagy felkutatni a betegségüket, de például nem találtak semmilyen szervi elváltozást vagy okokat, tehát mondjuk így, hogy ilyen diagnózis nélküli, vagy mindenféle orvosi ok nélküli problémákkal jöttek az emberek, de a tünetek ott voltak, és ugye magyarázatot várnak ilyenkor az emberek arra, hogy mit üzen a test, miért betegedtem meg, miért van ez a problémám, és Olákat kolléganőmmel, ővel vagyunk ketten a módszer hivatalos oktatói, és észrevettük a munkánk során az évek alatt, hogy léteznek nem csak testi, hanem életvezetési tünetek, ami azt jelenti, hogy például mindig ugyanolyan munkahelyen találom magam, vagy mindig olyan szerepben találom magam a párkapcsolataimban, hogy pont. Tehát jó páran vagyunk, akik bár megfogadjuk, hogy ez nem így lesz, ez nem úgy lesz, most változtatni fogok ebben és ebben, utána mégis valahogy ugyanoda navigáljuk magunkat, vagy ugyanabba a folyóba lépünk. Ezt hívom én, vagy hívjuk mi Katával életvezetési tüneteknek. És ami érdekes volt, hogy az évek során nagyon sokan ugye erre voltak kíváncsiak, hogy mi az ő problémájuk, vagy testi tünetüknek az üzenete, vagy az önismereti háttere, és nagyon hamar ott találtuk magunkat nyilván az ő élettörténetükben, az életeseményeikben, hogy mi történt, hogy nőttek föl, milyen élményeket éltek át, stb. Ugye azt azért tudnunk kell, a gyakorlati önismeret, az önismereti gyógyulás, az végül is azt a megértést jelenti, hogy hajlandó és képes vagyok rápillantani önmagamra, a belső világomra, az érzéseimre, az élményeimre, akár a testi tüneteimre. Ugye itt fontos azt megérteni, hogy önismereti szempontból mit üzenhet egy test, vagy mi manifestálódik testi tünetként, mindig fájdalmas, elzárt érzések manifestálódnak testi tünetekként. Tehát ezt úgy képzeljétek el, hogy megyünk, mendegélünk az életünk során, és érzünk, vagy éreznénk valamilyen érzést nyilván, ami nem feltétlenül jó számunkra. Nyilván a jó érzéseket is érezzük, de azok nem okoznak tüneteket. Szoktam is viccelődni azon, hogy még senki nem keresett engem úgy fel, hogy azt szeretnék egyéni konzultációra menni, mert olyan jól vagyok, hogy nem bírom elviselni, csináljunk már valamit, hanem általában nyilván az emberek azért keresnek meg, ez az én munkám, ez az én szakmám, hogy nincsenek annyira jól, vagy testileg, vagy lelkileg, érzelmileg, vagy mindenhogy, és kíváncsiak arra, hogy mit tehetnének önmagukért. Ugye ez a radikális öngondoskodásnak a definíciója nem azt jelenti, hogy kuruzsló vagyok, vagy kuruzslást vállalnék, hogy az orvosok helyett, vagy az orvosi kezelés, a pszichiáter és a többi helyett kínálom az önismereti konzultációt, dehogy, hanem mindenféle csoport, vagy kezelés, vagy eljárás mellett
tökéletesen beilleszthető az önismereti konzultáció az embernek a repertoárjába, hogy mit tehetünk önmagunkért. Visszatérve tehát a fájdalmas elzárt érzésekre, azt vettem észre, hogy nyilván, amikor mi fölnövekszünk valahogy, gondoljatok csak bele, a saját gyermekkorunkat, azokat a személyeket, akikkel fölnőttünk, a karácsonyok, a húsvétok, az évzáró, a ballagás, tehát hogy sorolhatnám azt a sok-sok kitüntetett pillanatot, óhatatlan, hogy romantizáljuk egyszerűen a saját élettörténetünket, hiszen ez volt a mi kis sorsunk, ezek vannak rajta a fényképeinken, ezek az emlékeink, ugye több évről van szó, 10, 20, 30, 40 és a többi évről, a múltunkról, az eredet történetünkről, a család történetünkről. Tehát mondjuk így, hogy egy nagyon sajátos szemüvegen keresztül gondolunk rá, vagy pillantunk rá a saját gyermekkorunkra, a saját élettörténetünkre. És teljesen más szemmel pillant rá egy terapeuta, vagy egy önismereti szakember, és ugye egy terápiás nézőpontból, vagy egy önismereti nézőpontból nagyon fontossá vált egy idő után a munkámban, ugye ezért szakosodtam erre a témára, hogy megkülönböztessük a szeretet és a mérgező kapcsolatokat, vagy egyáltalán fölismerjük azt, hogy bántó hatások értek bennünket. Nagyon általánosító, amit most mondok, de igaz, hogy bárcsak meg tudnám számolni pontosan, hogy hányan ültek velem szemben a konzulensi székben, vagy hát a kliens székben azok, akik súlyos bántalmazást éltek át gyerekkorukban, és nem verésre gondolok feltétlenül, vagy szexuális erőszakra. És talán épp ez a csapdája ennek a kérdésnek, és nem tudtak róla. Tehát úgy kezdték például a beszámolójukat, hogy nekem jó gyerekkorom volt. És utána, hogy kiderültek részletek, tehát az is kiderült egyúttal, hogy rengetegen érintettek abban, hogy bántalmazó gyerekkort éltek át, és nem tudtak róla. És mondjuk úgy, hogy ez a nem tudás, vagy ez az árnyék, ami rávetül egy picit a szemléletmódunkra, ez is hozzájárult ahhoz, hogy azok a tünetek vagy problémák, amelynek a megoldása miatt eljöttek egyéni konzultációba vagy csoportba, ugye megakadályozta ez az ernyő vagy szemüveg, hogy az emberek gyógyuljanak. Mert mindaddig, amíg nem reál értéken látjuk a velünk történteket, a sorsunkat, az eredet történetünket, azt, hogy mi történt velünk, és hogyan bántak velünk, hogy éreztük magunkat, addig el fog maradni a változás, el fog maradni a gyógyulás. Távol álljon tőlem, hogy ugye bántalmazó kapcsolatok áldozatait kísérem, és nagyon-nagyon sokat foglalkozom ezzel a témával, hogy kalapáccsal a kezemben mindent szögnek lássuk, hogy mindent bántalmazónak szeretni, bántalmazásnak, vagy bántalmazónak szeretnék minősíteni, ami nem az, hanem pont fordítva, rengeteg, ez a tapasztalatom, 10 év tapasztalata mondatja ezt velem, hogy általában nem szoktunk bántalmazásnak regisztrálni, mondani, minősíteni, észlelni olyan hatásokat, amik pedig azok. Ugye azt hiszem, hogy az a felismerés, így definiálhatnánk az aha élményt, vagy a felismerést, hogy észrevesszük azt, ami eddig is ott volt az életünkben. Ugye sokan, hála Istennek, visszajeleztek számomra az egyéni konzultációk és a csoportok után, csoportélmények után, és ugye szomatodráma módszerével kísérem a hozzám fordulókat, és egyszerűen a legtöbb visszajelzés az ez szokott lenni, hogy na hát, megdöbbentő, a legjobb és legnemesebb értelemben sokkolóak azok a felismerések, amelyek akár egy egyéni konzultáció vagy egy csoport alkalom alatt éri az embert, mert ez a módszer, a szomatodráma, én mindig rá is tudok 10 év távlatában csodálkozni erre, egyszerűen csak azt mutatja meg, az önismeret csak azt mutatja meg, ami van, ami körülöttünk van, az életünkben van, se több, se kevesebb. És az, hogyha rá tudunk látni úgy
az életünkre, én így hívom, hogy helyes megértéssel az életünkre, ahogy az történt, a gyógyulás első hatalmas lépése már elindul, vagy meg is tettük ezt a lépést. Tehát az első lépés a helyes rálátás, az életünk, a történetünk reál értéken való megpillantása, bizonyos dolgok, definíciók átkeretezése, a második lépése a gyógyulásnak pedig az érzelem kifejezés, az érzelmek átélése. Tehát jóformán a gyógyulás az nem egy intellektuális kérdés, hanem érzelmi kérdés, hogy hogyan tudunk együtt érezni önmagunkkal, és megengedni magunknak azokat az érzéseket, amiket éreztünk, amelyek itt vannak a szívünkben. És ugye, ha nem érezzük a szívünkben ezeket az érzéseket, mert nem tudunk róla, mert elfelejtettük, mert elnyomtuk, mert nincs engedélyünk arra, hogy érezzük ezeket az érzéseket, ugye már csak amiatt is, mert nem úgy látjuk, ugye egy szemellenző van a szemünkön, teljesen más, hogy látjuk az élettörténetünket, nem regisztrálunk bizonyos hatásokat, életvitelszerű bántásnak vagy bántalmazásnak, emiatt a hozzá tartozó érzéseket se fogjuk érezni. És ezért szoktuk az egyéni konzultációban elsősorban azt újra gondolni, és azt felgöngyölíteni, hogy mi történt a múltban. Ugye nyilván egy egyéni konzultáció, vagy egy önismereti csoport nem feltétlenül arról szól, hogy na jó, akkor leülünk, és akkor Ádám és Évától valaki elkezdje elmesélni az élettörténetét, de hanem nyilván a téma, a probléma, ami miatt a kliens eljön, elkezdjük a módszert, a keretek segítségével, vagy kereteken belül eszközökkel egyszerűen használni a játékos, kreatív, önismereti üzemmódot, ezt a módszert, és ott találjuk magunkat hirtelen, váratlanul egy fontos kapcsolatnál, egy gyerekkori élménynél, és a lehető legkevesebben tudnak arról, hogy bántalmazó hatás érte őket. Amikor olvastam a bántalmazás természetrajzáról, illetve a bántalmazás lélektanáról, egyszerűen azt kell, hogy mondjam, hogy a legtöbb ember, akár önmagáról, vagy valaki másról van szó, az áldozathibáztatás az első zsigeri reakció. Nem azt mondom, hogy mindenki így viselkedik, de ez az általános. A minek ment oda, azért volt, mert rövid szoknya volt rajta. Ezeket haja is milyen, ugye ezeket ti is hallottátok már. Tehát a zsigeri reakció ösztönösen az áldozathibáztatás, illetve ugye egy külső szemlélő vagy az elkövető oldaláról. Az áldozat szempontjából pedig sokszor a szégyen, a hallgatás, a csendbe burkolózás, a titkolózás, az elhatárolódás, és tehát nem feltétlenül a segítségkérés. Ezt láthatjuk akár az évek óta elhíresült ugye MeToo kampányok kapcsán is, ahol odavetik a komment szekció, hogy persze miért 20 év múlva jött elő ezzel és ezzel a történettel, biztos pénzhajhász, vagy sikerhajhász, vagy 15 perc hírnév, stb. Tehát még véletlenül se az az első reakció, hogy na hát, mi történt? Ki a frász akarna? Nyilván persze vannak olyanok is, akik tényleg előállhatnak egy fiktív történettel, és tényleg élfajhászok, vagy hírnévhajhászok, de én nem tudom azt elképzelni a munkámból eredően, ugye rengeteg áldozattal találkozom, hogy valaki kiáll ország, világ elé vállalva a kellemetlenségeket, hogy igen, megerőszakoltak, megvertek, bántottak, stb. Csak azért, mert ez olyan jó poénnak tűnik. És ugye a másik pedig, hogy ki a csuda találna ki, ráadásul a gyerekkorával kapcsolatban, a hozzá nagyon közel állókkal kapcsolatban ilyen történetet, ilyen sztorit, csak azért, hogy nem tudom, haknizzon a traumáival, vagy ilyesmi. Ugye értitek? És érdekes jelenség azt megfigyelni, hogy ugye mi az áldozat tehát mi a saját reakciónk, ha minket bántottak, például legyen arról szó, hogy a gyerekkorunkban, és ugye fontos már azt is definiálni, hogy mi az, hogy bántás, mi az, hogy bántalmazás. Ugye ennek csak az egyik verziója, mondjuk úgy a legdurvább kimenetele, ugye a fizikai erőszak, az ütés, a verés, a szexuális abúzus, ugye a kéretlen érintések,
egy másik erősebb embernek az erejének az alkalmazása a másik gyengébb, kiszolgáltatottabb helyzetben lévő ellen. Tehát ez csak a bántalmazásnak az egyik típusa, a fizikai bántalmazás, de ezen kívül, és azt hiszem Susan Forward beszél erről nagyon sokat, vagy a könyvében írja le egészen konkrétan a bántalmazás formáit, a manipuláció, a félrevezetés, az érvénytelenítés, az elbagatelizálás, a titkolózás, az árulás, a megcsalás, és így tovább. Tehát rengeteg formája van a bántalmazásnak, de ezeket nem szoktuk bántalmazásnak minősíteni, vagy nem tudunk róla. Ugye rengetegszer manipuláció áldozata vagyunk, és nem tudunk róla, ugye tudattalanul lehet a legjobban manipulálni. Az azt jelenti, hogy valakinek a közvetlen közelünkben nem tiszta a szándéka, nem szeretet alapú a szándéka, hátsó szándéka van, és hátsó szándék alatt azt értsétek, hogy az akaratát ki akarja ránk terjeszteni. És ugye erre a legkevésbé szoktunk gondolni, például a családi hagyományoknál, hogy ezt inkább nevelésnek, vagy szabályozásnak, vagy örökségnek szoktuk hinni, pedig biztos vagyok benne, hogy akik most itt együtt vagyunk, és mondjuk így beszélgetünk erről a témáról, nyilván én beszélek, de hát ha, hogy én beszélek, a ti gondolataitok is, vagy emlékeitek is jönnek velem, és hát ha gondolkodásra késztetlek benneteket, hányan vagyunk úgy, hogy rengeteg bántó hatás ért bennünket, de szentesítve volt ez valamilyen olyan mondattal, hogy de hát én mégiscsak az anyád vagyok, vagy az apád, vagy amíg az én kenyeremet eszed, vagy az én apám is, nem tudom, megvert, és ember lett belőlem, teher alatt nő a pálma, tudod, szeret a maga módján, tudod, hát a Józsi jó ember, ha nem iszik, de hát mondjuk minden nap iszik, de tudod milyen, tehát a végtelenségig tudnám sorolni azokat a felmentő mondatokat, amelyek érvénytelenítik, kisebbítik a jelentőségét a velünk történteknek, ha valaki rosszul bánik velünk. És ráadásul, ugye ha a traumákról van szó, akár a saját traumáinkról, hát kitől szenvedjük ezeket a traumákat? Leginkább a közeli hozzátartozóinktól szenvedjük, vagy elképzelhető, hogy akár a gyerekkorunkban szenvedtünk el érvénytelenítést. Például az elhanyagolás is ugyanolyan bántalmazás. Ugye nem csak az lehet traumatikus, ami megtörtént, hanem az is traumatikus lehet, ami nem történt meg. Gondolj csak, hány gyermek, vagy mi magunk élünk felnőttként úgy, hogy nem volt apánk, vagy nem volt anyánk, nem kaptuk meg azt az érzelmi közelséget, melegséget, amelyre szükségünk lett volna. A meg nem történt puszik, játékok, cirógatások, kirándulások, élmények, tehát ami nem történt meg, ez is trauma, ez is a hiány, az elhanyagolás is lehet egy trauma. De ugye, ami nem történt meg, ugye ezért is olyan nehéz körvonalazni, hogy mi történt velünk, vagy hogy bántottak minket, mert nem mondhatjuk azt, hogy ó, gyerekek, hát azt traumatizált, ami nem volt ott, hanem a legtöbb ember küszködik felnőttként valamilyen anyagi nehézséggel, párkapcsolati gondokkal, valamilyen testi tünettel, eljön önismeretbe, és ott döbben rá, hogy Úristen, mi is történt velem gyerekként. Ott maga az önismereti folyamat készteti arra, hogy megfogalmazzon bizonyos hiányokat, igényeket, hogy bárcsak ez lett volna, bárcsak az lett volna, de hát nem volt. Tehát egyrészt úgy traumatizálódhatunk, hogy megtettek velünk dolgokat, ami egyáltalán nem esett jól, és nem kellett volna, és úgy is traumatizálódhatunk, hogy nem tettek velünk meg bizonyos szükségszerű dolgokat, pedig kellett volna. És itt gondolok a szeretetteljes kötődésre, a biztonságérzet megteremtésére körülöttünk. És ugye erre már is kórusban mondhatnánk, de hát szegény anyám egész nap dolgozott, reggeltől estig a munkahelyén volt, nem volt ideje, állandóan, nem tudom, rossz volt a kapcsolata apámmal, most csak hasraütés szerűen ontom magamból a képzeletbeli példákat. Tehát felmentjük
azokat az embereket, nyilván mert szeretjük őket, akik ott éltek körülöttünk, és nem akarjuk azt mondani, hogy te bántottál engem, rosszul esett az, hogy soha nem pusziltál meg, soha nem jöttél értem a suliba, vagy soha nem volt türelmed odaülni mellém, pont. Vagy állandóan leszittál, ha 4-esnél rosszabb jegyet hoztál, és neked soha semmi nem volt elég. Az egyik kliensem múlt héten megfogalmazta, hogy ott volt a testvére, aki a kisujját keresztbe tette és ajnározták, ő pedig végig kitűnő volt a suliba, és ez természetes volt. Annyit nem vetettek neki oda, hogy jól van kislányom, ügyes vagy köszönöm. És ugye ez nagyon életvitelszerűen nagyon terhelő volt számára. Tehát mondjuk úgy, hogy ha bántanak minket, ha rosszul bánnak velünk, mindenki pontosan érzi a 0. perctől, gyerekként is, felnőttként is, ha nem jól bánnak velünk, mert egy feszültség megjelenik a mellkasunkban. Ugye ezek a zsigeri darwini válaszok ott vannak, összeszorul a gyomrom, gombóc lesz a torkomban, zavarodott leszek, értetlen leszek, kellemetlenül kezdem érezni magam. Ugye ilyen soha nincs, hogy valaki szeretettel viseltetik irántam, és elkezdek szorongani. Tehát nyugodtan hallgathatunk a zsigeri jelzésekre, akár a testünknek a jelzéseire. Egy kisgyermek is, ha meg nem tudja fogalmazni azt, hogy valami fura érzése van, de érzi, elkezd ficeregni, elkezd, nem tudom, vakarozni, ugye értitek, elkapni a tekintetét, és érzi, hogy valami nem stimmel. Tehát, ha rosszul bánnak velünk, még ha nyájasan is viselkednek velünk, de van valami, így szoktuk mondani, ilyen zavar az erőben, akkor arra nyugodtan hallgassunk arra az élményre. Azonban is ugye most ide szerettem volna kifuttatni így az első részt, hogy miért szeretjük azokat, akik bántanak minket, mert ha megszoktunk egy bánásmódot gyerekkorunk óta, például mondjuk az édesapám mindig szótlan ember volt, soha nem fejezte ki az érzelmeit, vagy soha nem bújt hozzám, stb. Ugye én azt megszokom, mert gyerekként ártatlanok vagyunk, és úgy szeretjük a minket körülvevőket, ahogy vannak. És azt definiáljuk, és talán ez a lényeg, azt definiáljuk szeretetként, amit kapunk. És akkor is szeretetként definiáljuk azt, amit kapunk, ha nem szeretetet kapunk, és ezt egy gyermek, de sokszor még felnőttként nem vagyunk ennek tudatában. Ugye Bánki György mondja azt a narcizmusról, hogy mondd azt valakinek, hogy szereted, és közben ne szeresd. És nyilván ez nem azt jelenti, hogy mondjuk a szüleink nem szerettek bennünket, hanem ők is szeretetnek definiáltak valamit, ami nem az volt. Mert a szeretet az nagyon-nagyon-nagyon konkrétan körvonalazható, mindenki azonnal el tudja dönteni. Ez nem egy romantikus érzés, a szeretet, vagy nem csak egy romantikus érzés, hogy jaj, mennyire szeretlek. A szeretet az egy életmód, egy döntés, hogy jól bánunk egymással. Ha szeretve vagyunk, az egy szerelemszerű érzés, ez egy nagyon jó érzés. A szeretet az hatványozza az energiánkat, a lehetőségeinket, jól érezzük magunkat a bőrünkben, megsokszorozódik az erőnk, és a többi, és a többi. Tehát valaki már volt szerelmes, vagy legalábbis filmben látta, hogy milyenek a szerelmes emberek, tehát maga a szeretetnek nagyon konkrét élménye van, hatása van, és ugye, ha mi úgy növünk föl, hogy megtapasztaljuk azt az igazi szeretetet, azt a klasszikus értelemben vett szeretetet, ahol gondoskodtak rólunk, jól bántak velünk, kereteket adtak, szerettek. Ugye én hogy mondjam, nem biztos, hogy népszerű leszek ezzel a gondolattal, felháborítónak tartom nyilván idézőjelben, hogy olyan könyveknek meg kell születnie, mint amelyek a szeretet nyelvről szólnak. Nonsense! Ilyet, hogy szeretet nyelv. Egyértelműnek kéne lenni, a szeretet mit jelent.
egy kisgyermek, még ha nincs agyon traumatizálva, pontosan tudja, hogy mit jelent szeretni. Mert nem tudom, oda megy egy kis kutyakölyökhöz, megsimogatja, puszilgatja, oda visz neki, nem tudom, jutifalatot, bebújik mellé, nem tudom, hozza a kis gumicsontot, játszik vele, tehát nem kellett neki elolvasni, hogy én időt kell tölteni a kiskutyával, vagy érintést kell, vagy szívességeket kell neki tenni, hanem teljesen zsigeri módon jönnek belőle a szeretetnyelveknek a kifejeződései ösztönösen. És az, hogy ezt felnőtteknek ilyen mechanikus kávédaráló módjára meg kell tanulni, hogy az én szeretetnyelvem az ez, és a tiéd az, és megpróbáljuk ezt így összeegyeztetni, nagyon szomorúnak találom egyébként. A másik az, hogy főleg, hogyha ez ilyen intellektuális módon megy, tehát, hogy nem megy szívből, vagy nem megy zsigerből, persze úgy vagyok vele, hogy inkább menjen akkor azért, mert valaki ezt megtanulta, és meg akarja tenni a másikért, vagy önmagáért, inkább, mint hogy sehogy. De ugye talán értitek ti is, hogy szomorúnak találom, hogy egyáltalán ilyenek, mint a szeretet nyelv, erről beszélnünk kell, és nem egyértelmű mindenki számára, hogy mi a szeretet. Na most ugye Bánki György szavait idézve, ugye ő azt mondta, hogy szeress valakit, miközben nem szereted. Ugye ez nem azt jelenti, hogy meg kell vádolnunk a körülöttünk élőket, hogy ők biztos nem szerettek, hanem nem azon a módon szerettek, amit klasszikusan, vagy spirituálisan, vagy pszichológiailag szeretetnek nevezünk. Ugye a diszfunkcionális család, én látom sajnos azt, ami a különböző tankönyvekben talán néhány százalékot jelent a társadalomra levetítve, nálunk a diszfunkcionális a normális Magyarországon. Tehát nem tudok olyan emberrel beszélgetni, legyen az fiatal vagy öreg, hogy akik jönnek ugye hozzánk egy bizonyos életkorban, egyéniben van csoportba, ahol nem minden második, harmadik, negyedik emberről ki ne derült volna, hogy diszfunkcionális családban nőtt föl. Ugye a diszfunkcionális család azt jelenti, hogy a szeretet jegyében nem működő, nem funkcionáló, nem gyengétség alapú, nem szeretet alapú a család minta, hanem mérgező a család minta, és ezt nem tudják a benne élők. Rengeteg narcisztikus alapokon, narcisztikus gondolkodáson, bánásmódon nyugvó családrend van, és a tagok nem tudják, hogy diszfunkcionális családban nőttek föl. Ugye érdekes, ugye a funkcionáló család azt jelenti, hogy a tagok kölcsönösen megbecsülik, tisztelik, szeretik egymást, jól bánnak egymással, vidáman töltik együtt az időt, gyengétséggel, figyelmességgel, életvitelszerűen kimutatják az őszinte érzéseiket, a könnyeiket, a fájdalmukat, kommunikálnak egymással, megbeszélnek dolgokat, és ez nem utópia. Tehát ugye így, hogy a gyógyító kommunikáció a belső világunkat című módszert használom, és tanítom, megpróbálom alkalmazni mind a szakmai, mind a magánéletemben egyaránt, látom azt, hogy mit jelent olyan módon kommunikálni, ahol gyógyulunk. Tehát kimondjuk azokat a dolgokat, amelyek bennünket foglalkoztatnak, és meg tudom beszélni a másik féllel. És ugye hány olyan kapcsolatról, gyerekkorról, családi összejövetelről lehet hallani, vagy emlékekről, hogy te jó ég, mi nem tudtunk soha semmit megbeszélni, vagy nálunk aztán nem volt divat így érzelgősködni, vagy érzéseket kifejezni, és a többi, vagy csak egyszer megpróbálta az ember, és volt nem ulas. Tehát ezek a szeretett kapcsolatok, ahol jól bánunk egymással, tisztelettel bánunk egymással, gyengétséggel bánunk egymással, törődéssel, érdeklődéssel, kíváncsisággal vagyunk egymás dolga felé, persze az önmagunk felé, és kölcsönösségben gondolkodunk, és kölcsönösségben gondolkodunk akkor is, hogyha ez egy szülő-gyerek kapcsolat. Tehát, hogy attól, hogy a hierarchia megvan közöttünk, hogy ő a főnököm, én az alkalmazott vagyok, vagy ő a tanárom, én a diák vagyok, ő az anyám, én a lánya vagyok. Tehát még ha a hierarchiában egymás alatt is helyezkedünk el, a hierarchia nem jelenthet alá-fölé rendeltséget, vagy azt, hogy az egyik csökkent értékűbb, vagy nagyobb súlypontú a másikánál is. Amikor a hierarchia összecsúszik az aláfölé rendeltséggel, azt nevezem én diszfunkcionális kapcsolatnak. Amikor valaki a státuszát kihasználva, a pozícióját kihasználva kiéli
magát a másikon. Most nem mennék annyira bele a játszmákba, az alá-fölé rendeltségi játszmákba, ugye mind a két fél felelős ezért fölnőttként, ugye az is, aki csinálja, és az is, aki hagyja. Ugye a társfüggőség, vagy a krónikus önszeretet hiány az, és talán itt legyen a neon felirat, hogyan regisztrálhatjuk önmagunkkal kapcsolatban, hogy önszeretet hiánnyal küzdünk el, ha életvitelszerűen benne maradunk olyan helyzetbe, ahol nem bánnak jól velünk, ahol nem vagyunk jól, ahol nem jó nekünk, ahol az érvényességünk, az értékességünk, a személyünk, az identitásunk sérül. És talán a manipulációra visszatérve, ugye gondolj csak bele, hogy mennyire rajongunk, talán jó esetben szeretjük, mert szeretni akarjuk. Tehát ez a gyermekkornak a szépsége, ez az ártatlanságnak a definíciója, de ez egy pszichológiai kérdés is. Muszáj szeretnünk a szüleinket, vagy a minket gondozókat, különben nem tudnánk fölnőni abban az életben, abban a környezetben, ahogy vagyunk. Tehát az ártatlanság egyfajta gondviselés, vagy egy ilyen védőburok is körülöttünk, nem láthatja feltétlenül egy gyerek, nincs engedélye, és sokszor ez jó arra, hogy reál értéken lássa az őt körülvevő embereket, vagy az életet, mert ő egy gyerek, neki szüksége van a mágikus gondolkodásra, a csodavárásra, a gyermeki lelkületre, és ha minden gyerek reál értéken látna úgy, ahogy van mindent, akkor lehet, hogy föl se tudna nőni. Tehát ez a fajta szemellenző, ez jó, hogy ott van, és valamelyik kutatásban fogalmazta meg egy orvos, hogy egy gyermeknek tehát sokkal könnyebben kibírja azt, hogy ő rossznak gondolja magát, csak azért, hogy a szüleit jónak lássa és szerethesse. Ez abszolút kibírható számára, hányan növünk így föl, de az, hogy a szüleit úgy lássa, hogy vannak, hogy ő a jó, és a szülők valami rosszat csinálnak, erre nincs engedélye a gyermekeknek. Ezt alapvetésnek kell vennünk, ezt hívjuk ártatlanságnak. És emiatt van az, hogy utána fölnövekszünk, és ugyanezzel a gyermeki ártatlansággal nézünk rá a sorsunkra, a szüleinkre, és a velünk történtekre is. Csak felnőtt korban ez már nem ártatlanság, hanem önpusztítás, önszabotás, torzítás, önáltatás. És ugye erre szoktam azt mondani a programokon, hogy a gyógyuláshoz illúzióvesztés szükséges. Hogy elengedjük azokat az illúzióinkat, amelyek egyszerűen megakadályozzák, hogy úgy lássuk a saját helyzetünket, ahogy van, mert ameddig ez nem történik meg, nem tudunk meggyógyulni, kigyógyulni, megváltozni, kilépni egy rossz kapcsolatból. Ugye a manipuláció azt jelenti, hogy kiterjeszti valaki az akaratát rám úgy, hogy én nem veszem észre. Hogy mire én olyan gondolatokat kezdek el gondolni magamról vagy egy dologról, ami nem is nekem jutott eszembe, hanem valaki másnak. Én azt a gondolatot akár tudok róla, akár nem igaznak fogadom el, érvényesnek fogadom el, saját gondolatomként építem be a személyiségembe vagy a látásmódomba, és már is manipuláció áldozata vagyok. Ugye nyilván itt nem tudom, ilyen összeesküvés elméletekről beszélek elsősorban, gondoljunk csak arra, hogy miközben fölnövekedtünk, hány gondolatot, hiedelmet, parancsot, üzenetet, életbölcsességet hallottunk a szüleinktől, a minket körülvevőktől. Nem fordul meg, és ugye ez is az ártatlanságnak a lényege, nem fordul meg a fejünkben kétségbe vonni ezeket a parancsokat, hiedelmeket, létigasságokat és a többi. Hanem gondolkodás nélkül ezeket a gondolatokat érvényesnek gondoljuk. Tehát már is mondjuk úgy manipuláció áldozatai vagyunk. Nem azt jelenti, hogy minden nevelés vagy szülői szándék manipuláció, hanem a szeretet, hogyha hat ránk, annak az nem fog tüneteket okozni. Tehát ugye értitek, minden olyan dolog, amit beépítettünk, és utána nekünk attól nem lesz jó, mert szenvedik tőle tüneteket okoz, az azt jelenti,
valaki egyszerűen csak az akaratát, az ötleteit, a szándékát kiterjesztette ránk. Nem az volt a lényeg, hogy mi mit szerettünk volna, mi esett volna jó, vagy nekünk milyen igényünk lett volna. Ugye az egy szeretet kapcsolatban érvényes, vagy válik fontossá, de ha diszfunkcionális módon, nem funkcionáló módon, nem egészségesen viszonyultak hozzánk, hanem aláfölé rendeltségben, az akarat, az volt a lényeg, hogy viselkedjünk rendesen, hogy legyünk olyanok, gondoljuk azt, csináljuk azt, amit elvárnak tőlünk. És ha nem azt csináljuk, akkor jaj nekünk. Ez a manipuláció. Hát kénytelenek vagyunk egy idő után engedelmeskedni, nincs más választásunk. Engedelmeskedni annak, amit elvárnak tőlünk. Megpróbálunk megfelelni. Azt szoktam mondani, hogy onnan vehetjük észre, hogy diszfunkcionális családban nőttünk föl, hogy elkezdünk, akár észrevétlenül egyébként, olyan dolgokról lemondani, olyan dolgokhoz igazodni, ami nagyon rossz nekünk. Tehát úgy képzeljétek el, hogy egészséges értelemben, ugye ha ott egy gyermekszülő, vagy egy bármilyen szeretett kapcsolat, ott a két fél figyel egymásra azért, hogy gondoskodjon a másikról, jól bánjon vele, fontos neki a másik, fontosak mindketten, és akkor is ez egy szülő-gyermek kapcsolat, értitek, ahol nem tartozhat a gyerek semmivel a szülőnek az életér. És ugye már is a diszfunkcionális családban, ugye ez az első, ami meg szokott jelenni, hogy a gyerek tartozik az érzelmeivel, a viselkedésével, az engedelmességével, a nem tudom én miével, a szülőnek. Tehát amint megjelenik ez a tartozol nekem érzés, azt szoktam mondani, hogy a diszfunkcionális családok olyan, mint a maffia, hogy jó, így a család, meg úgy a család, de ne lepődjünk meg, hogy lófejjel az ágyunkban ébredünk. Tudom, hogy nem annyira vicces egyébként, tehát a diszfunkcionális családokban mindig megjelenik egy bűntudatkeltés. Olyan dolgokat kell megtennünk, megcselekednünk, ami nem feltétlenül jó nekünk, vagy amit mi szeretnénk, azt nem tehetjük meg, és nem cselekedhetjük meg. Ugye onnan vehetjük észre, hogy diszfunkcionális családban nőttünk-e föl, hogy maga az identitásunk, és nagyon fontos, hogy mit jelent, hogy identitásunk van. Ugye van talán valahol ilyen alapjog is, hogy az embernek joga van az identitásához, tehát ez a humán alapjogok egyike. Az azt jelenti, hogy én amit gondolok, amit érzek, nyilván nem szélsőséges, ilyen fundamentális dolgokra gondolok, hanem ilyen alapvető dolgokra, hogy amit én érzek, gondolok, ahhoz nekem jogom van. És hányszor reagáltak úgy a gondolatainkra, az érzéseinkre, hogy azt érvénytelenítették, elsöpörték, és ez a diszfunkcionális működés. Amikor nem adják meg az identitáshoz való jogunkat, és mindegy, hogy miért. Ugye a legfélrevezetőbb kérdés egyébként az önismeretben, a terápiában az, hogy miért csinálta valaki ezt vagy azt, miért csinálta ezt az anyám meg az apám. Érdekes jelenség számomra azt látni, hogy az emberek, nem tudom, ilyen döglött taktákat akarnak kinyomozni, vagy ezekre a miértekre válaszokat kapni, hogy miért csináltad ezt, vagy miért nem, pont, nem mindegy. És ugye erre, ugye azért válaszoltam erre ilyen flegmán, mert ha nem bántak velünk jól, rosszul bántak velünk, életvitelszerűen rosszul bántak velünk, akár a közeli hozzátartozóink, nem mindegy, hogy miért csinálta azt, amit csinált. És ugye hadd álljon itt most egy lista, hogy mit vettem észre, hogy mondjuk én vagyok képzeletben az a kliens, aki bántalmazás áldozata volt akár a gyerekkorában, ugye itt vannak mondjuk képzeletben a szülők, vagy az az életesemény, ami traumatizáló volt, és ugye amikor én egy egyéni konzultáción azt szoktam kérdezni, hogy oké, de meséld el, ugye mondom a kliensnek, hogy vagy, hogy érzed magad, a következő verziókat szoktam látni. Hát így meg így éreztem magam, de lehet, hogy csak én gondolom így, lehet, hogy csak én érzem így. Ugye már is ott van egy érvénytelenítés, ahol én már látom, hogy az a valaki nem ad súlyt, nem ad helyt, ezt tanulta
az ő saját érzéseinek és a gondolatainak. Vagy azt mondja, elkezd a másik félről beszélni, hogy de te ezt meg azt csináltad, meg ezt meg azt mondtad, miért csináltad ezt, biztos azért csináltad, mert tudom, hogy neked is nehéz gyerekkorod volt, téged is bántottak, hát igen, tudom, hogy te csak erre voltál képes, azt is tudom, hogy te milyen sokkal rosszabbat kaptál a szüleitől, ahhoz képest velem már sokkal jobban bántál, tehát az áldozatok sokszor egy ilyen terapeuta üzemmódban vannak a saját szüleikkel vagy a bántalmazójukkal kapcsolatban, megfejteni akarják az ő mozgatórugóit, és ugye amíg ezzel vagyunk elfoglalva, teljesen elterelődik a figyelmünk azzal kapcsolatban, hogy bántál velem, mit tettél velem, ugye, ha én elkezdek olyan narratívákat futtatni, eleve az, hogy egy terapeuta üzemmódban viszonyulok az engem bántókhoz, jaj, hát én tudom, hogy ő jó ember, ő igazándiból nem akart rosszat, ezek mind-mind torzítások, ez mind-mind illúzió, ez mind-mind el fogja takarni a szemünk elől a lényeget, és amíg így gondolkodunk, így beszélünk, így vélekedünk, addig a felelősséget nem oda helyezzük, ahova az való. Tehát nem az elkövetőt tesszük, bocsánat, hogy ezt mondom, nem az elkövetőt tesszük felelőssé azért, amit tett, hanem azzal, hogy fölmentjük, mi hordozzuk ennek a dolognak a felelősségét, akkor is, ha tudunk róla, akkor is, ha nem. Tehát általában fölmentjük, kisebbítjük, érvénytelenítjük a velünk történteket, elkezdjük megérteni, tolerálni azt, hogy az a valaki miért tette velünk azt, amit tett, nem úgy gondolta, nem úgy akarta, és a többi, és a többi. Én nem fejezhetem ki az érzéseimet, nehogy megbántsam, én nem akarok egós lenni, nem akarok önző lenni. Biztos vagyok benne, hogy ti, akik most hallgattok, rengeteg olyan mondatot mondtam már most, amit akár te magad is szoktál mondani. Ugye ebbe az irányba már nem is megyek, hogy akár a terápiás szemléletbe már mindennapos, hogy egy picit beszivárogtak a spirituálisabb gondolatok, ez a bocsáss meg kell bocsájtani, engedd el, ha nem bocsájtasz meg egyszerre két sírt ásol, tudjátok ezeket a mondatokat, ugye? És hány olyan választ kaptam egyéni konzultáción, amikor azt kérdeztem, hogy mesélj arról, hogy neked ez és ez az élmény milyen volt. Én már megbocsájtottam apámnak, én már megbocsájtottam anyának, oké, de ki kérdezte? Milyen érdekes, hogy nem is ez volt a kérdés. Ugye csak annyit kérdeztem, hogy vagy, hogy érezted magad. Gyere, meséld el nekem, hogy ez és ez a dolog milyen volt. És rögtön le kell szögezni, hogy gyerekek, én már megbocsájtottam. Ugye értitek, hogy ugorjuk át, ez az elhárító mechanizmusoknak a lényege, hogyan ugorjuk át a fontos, lényeges dolgokat, rosszul bántak velem. Ugye miért szeretjük, maga a cím is, vagy a kérdés, amit föltettem, hogy miért szeretjük azokat, akik bántanak minket, hát ez honnan ered, ez a kondicionálás gyerekkorunkból. Sehonnan máshonnan nem eredhet. Csak onnan. Akkor is, ha nem tudunk róla. Csak ugye gyerekként egyszerűen felnövünk bizonyos környezetben, családban, és nem nőhetünk föl anélkül, hogy ne szeretnénk, tolerálnánk, tisztelnénk a szüleinket. Muszáj. Muszáj. És mondjuk úgy, hogy megszokjuk, hogy azt a tekintélyt, szemét szeressük és tiszteljük, és ezért mondom, hogy könnyű nekem most így arctalanul, vagy konkrét dolgok nélkül vélekedni, mert amikor ott vagyunk a saját életünkben, és megjelenik előttünk az édesapánk ismerős arca, körvonalai, vagy édesanyánk, és így tovább, nagybácsi, és így tovább, stb. Akkor romantizáljuk, romantikus érzéseket érzünk irántuk. Teljesen természetes. Ők az életünk részei, ők az élet történetünknek a figurái. Nem fogunk rájuk nettó bántalmazóként, vagy egy mi haszna, nem tudom én miként gondolni, hanem emlékeztek, egy kisgyerek sokkal könnyebben gondolja magát rossznak, mint hogy reál értéken lássa a környezetét. Mit fogunk mondani? Nem úgy gondolta, nem úgy akarta, tudom, hogy milyen volt, szegénynek is rossz sorsa volt, és így tovább. Tehát nagyon-nagyon sok módon
kergetünk illúziókat a tekintetben, hogy az, amit ott megtettek velünk, rossz volt, bántó volt, ilyen volt, olyan volt, amolyan volt, nem merjük azt mondani, hogy igen, nekem ez rossz volt, és hát ezt te tetted velem. És amíg ezt nem tudjuk így kimondani, nem neki, tehát nem arról beszélek, hogy most lenyomom majd a live gombot, és mindenki vegye föl a telefont, és borítsa rá a kakát az érintett szemére, nem erről beszélek, hanem te önmagad előtt tudod-e így regisztrálni a történteket, hogy ez és ez így történt, ez rossz volt, te bántottál, és ezért te vagy a felelős. Mindig ugye az a felelős, aki bánt. Ami érdekes, még ugye elmondtam jó pár perccel ezelőtt a bántalmazásnak a formáit. Teljesen mindegy, hogy valaki miért bánt rosszul velünk. Ugye ezt egy kutatásban olvastam, és nagyon megváltoztatta az emberi és a szakmai véleményemet és élményeimet a bántalmazással kapcsolatban. Egy olyan illető írta ezt a könyvet, meg kutatást, akiről beszélek, aki életében először az első emberként tartott elkövetőknek, igazságügyi orvosszakértő volt egyébként, és tartott bántalmazóknak önismereti csoportokat, ráadásul az első nő volt, és képzeljétek el, azt fogalmazza meg, ajánlom is a könyvet egyébként nektek olvasásra, az a címe, hogy mi jár a bántalmazó fejében. Elmondja, hogy a bántalmazás az nem egy trauma-válasz. Ugye hányan mondjuk, hogy hát persze azért lett ilyen, meg olyan, meg amolyan, mert őt bántották gyerekkorában. Tehát, hogy nem is tudjuk másképp gondolni. Ugye egyáltalán hányan mentünk föl bántalmazókat az alól, amit tesznek, hogy elkezdjük sajnálni, a gyerekkorát sajnálni, megérteni, látom benne azt a sérült kisfiút, vagy kislányt, látom benne, ugye értitek, látom benne az értékeket, hát Müller Péter is azt mondta, hogy fölfelé kell szeretni, tehát, hogy elképesztő módon vagyunk képesek ezt a hályogot így rajta tartani a szemünkön, ahol mi magunk legalizáljuk a bántást. És ugye, ha gyerekkorunkban ezt szoktuk meg, hogy olyan bánásmódot kötődünk azokhoz, akik bántottak minket, és itt akár a szülőkre gondolok, a közeli családtagra, akkor ezt a karriert folytatjuk a társas kapcsolatainkban, a felnőtt kapcsolatainkban. Mindenki tudja a kötődési, ugyanazon a módon tudunk kötődni, ugye van egy kötődési mintánk, és mi ezen a módon kapcsolódunk a másikhoz, nem csak az édesanyánkhoz, az édesapánkhoz, hanem utána a párkapcsolatainkban. Ugyanazt a kötődési mintát fogjuk ismételni. De újra mondom, még egy alkoholfüggőnek ugye a fókuszának a középpontja az ital, vagy egy szerfüggőnek ugye nem csak az alkohol, hanem a szer, egy társfüggőnek a fókuszában egy személy van. És ugye ez abszolút egész más, hogy mondjam, konnotációja van a társadalomban, mint amikor valaki mondjuk iszik. Az egyikre azt mond, nyilvánvalóan látjuk, hogy hát te figyelj, hát a Géza az iszik, hát állandóan iszik. De nem szoktuk azt mondani, hogy jaj, hát a Juci meg állandóan a Misivel van elfoglalva, mert hogy szereti, mindig megbocsájt neki, hát állandóan ilyen se veled, se nélküled kapcsolatban vannak. Ugye itt nem a függőség szokott elsősorban eszünkbe jutni, hanem ezt társítjuk igen, minden a házunk táján mindenkinek van sepregetni való, semmelyik kapcsolat se tökéletes, újabb esélyt adok neki, megbocsájtottam, megígérte, hogy most minden más lesz. Ugye a társfüggőség ezt jelenti, hogy életvitelszerűen benne maradok egy kapcsolatba, ahol nem jól nekem, ahol nem bánnak jól velem, nem kapom meg azt a méltóságot, identitásomnak a méltatását, az engedélyt arra, hogy én az legyek és úgy legyek, ahogy vagyok, kritikát kapok, minősítve vagyok, és így tovább. Ezt jelenti a társfüggőség, ami ugyanolyan függőség, mint egy szerfüggőség, csak nem szer áll a középpontjában, hanem egy személy. És ugye mindenki ismeri a történetet a Stockholm-szindrómáról, amikor az embereket, ugye emlékeztek erre, egy túsz dráma történt, állítólag
túlszulejtettek és fogva tartottak embereket, mit tudom én hány napon keresztül, de nem nettó, nem tudom, kínzást, meg bántalmazást eszközöltek a fogvatartók, hanem képesek voltak, hajlandóak és képesek voltak ilyen normális emberi gesztusokat alkalmazni, mint például hoztak a résztvevőknek szendvicset, vagy kiengedtek őket WC-re, vagy ne adj Isten, még mit én beszélgettek is velük, és ugye hogyan tud egy ilyen helyzetet túlélni, mint kiderült az agyunk, az idegrendszerünk, a személyiségünk. Mindenki azt várta, hogy majd haragudni fognak az elkövetőkre, vagy fel fognak háborodni a túlszulejtett emberek, és mi történt? Alapítványt alapítottak az elkövetőknek a javára, majd, hogy nem tüntettek az elkövetők jogaiért. Elkezdtek ragaszkodni a bántalmazójukhoz. Hát, ha mi úgy növünk föl gyerekként, hogy szeretjük, kénytelenek vagyunk szeretni, ártatlanul szeretjük azokat, akik nem bánnak jól velünk, és nem tudunk róla, hogy nem bánnak jól velünk. Nem ugyanebben a Stockholm-szindrómában szenvedünk. Szeretjük a fogvatartóinkat, szeretjük a bántalmazóinkat, az apánkat, az anyánkat, a tesónkat, a nagybátyánkat, az osztályfőnökünk, értitek? Nyilván ez nem ilyen fekete és fehér, de itt születnek meg a gyökerei, vagy itt vetnek gyökeret bennünk azok a tendenciák, ahol mi segítünk, asszisztálunk, romantikus érzéseket érzünk azok iránt, akik nem bánnak jól velünk, mert gyerekként kiszolgáltatottak vagyunk. Kicsik vagyunk, anyagilag, érzelmileg, stb. Függünk a minket körülvevő emberektől, és nem tudunk róla, hogy mi ragaszkodunk a bántalmazókhoz. Csak onnan vehetjük észre, hogy érintettek vagyunk a témában, hogy fölnőtt korunkban ugyanilyen helyzetbe találjuk magunkat életvitelszerűen. Tökre szeretném helyrehozni az anyagi helyzetemet, de nem tudom. Állandóan olyan munkahelyen vagyok, ahol sokkal kevesebbet keresek, ahol sokkal kevésbé becsülnek meg. Olyan kapcsolatban vagyok, ahol pont. Ugye értitek? Nem kell ezt ennél jobban magyaráznom, hogy folytatom azt a karriert, amit korábban elkezdtem, de nem tudok róla. Tehát ez a miért szeretjük azokat, akik bántanak minket. Ugye egyébként ezt elmulasztottam korábban mondani, hogy ez egy alcíme Dr. Ross Rosenberg könyvének, az emberi mágnes szindróma, miért szeretjük azokat, akik bántanak minket. Ez a könyvének a címe, a szakmai fordítója, lektora voltam ennek a könyvnek, és engedélyt kaptam Rosstól arra, hogy ezt a címet használjam előadás címnek. Annyi kérése volt, hogy mindig említsem meg őt és a könyvét. Nagyon értékes gondolat, szerintem nagyon szépen és tömören megfogalmazza a lényegét annak, hogy miért kerülünk egy mérgező kapcsolatba, mert szeretjük azt, aki bánt minket. És ez nem egy romantikus dolog. Talán ide szerettem volna az egész szóáradatot kifuttatni, hogy azt, hogy mi ezt csináljuk, ez nem romantikus érzés, ez nem szerelem, hanem idomítottság. Megszoktuk, hozzászoktunk ahhoz, hogy együttműködjünk azzal, aki rosszul bánik velünk. Nyilván a bántalmazó kapcsolatnak megvannak a stációi is, tehát soha a legbántalmazóbb kapcsolat sem nettó bántalmazás, hanem vannak jutalmazó részek, illetve nagyon sokan a bántalmazások közti szünetet, amikor nincs bántalmazás, azokat a békeidőket regisztrálja jónak vagy szépnek. És én erre mindig azt szoktam mondani, hogy gondolj bele, megpörgetem a macskát a farkánál fogva, hogy örül, ha leteszem. És valahogy ezt szoktuk mi szép vagy romantikus sokszor időnek hinni, amikor nem bántalmazó bánik valaki, és akkor így megkönnyebbülünk, igen, most újra normális, most újra jó fej. Nem, ez nem jól bánás, hanem épp a bántalmazásban lévő szünet, és ez nem ugyanaz. Ugye a bántalmazó, mérgező kapcsolatoknak pedig megvan a stációja. Az első a love bombing, a mézes hetek, és ugye ezt nagyon sokan összetévesztik a szerelemmel. Onnan lehet tudni, hogy egy kapcsolat bántalmazó, mérgező, és ez az első behálózás fázisa, vagy tényleg szerelem, hogy vajon mennyi idő alatt
és milyen intenzíven robban be az a kapcsolat az életembe. Ha múlt héten még azt se tudtam, hogy a világon van, de ma már 6 órát beszélgetünk cseten, akkor az egy mérgező kapcsolat, ez egy red flag, mert egy kapcsolat, és erre mindig azt szoktam mondani, hogy hogyan alakul ki a biztonságos kötődés. Gondoljatok a 0 éves csecsemő és az anyukának a helyzetére, ott alakul ki a biztonságos kötődés, ez egy mindig jó példa, még a gyerekágyra is azt mondják, hogy 6 hét. Amíg nem a kötődés alakul ki, hanem kb. Úgy összeszokik az anyuka a gyerekkel, és kb. 6 hét kell a gyerekágyhoz, hogy utána valahogy belerázódjanak annyira ebbe az új helyzetbe, a pici is, meg az anya is, hogy elkezd a kötődés, a bond, a kapcsolat kialakulni, és onnantól kezdve fél év, 7-8 hónap. Na most, hogy van az, hogy körülbelül 6 hét kell, tényleg csak vegyétek ezt egy példának, hogy megszokjuk úgy kb. Egymást, 7-8 hónap, mire valóban egy biztonságos kötődés kialakul, akkor hogy lehet egy hét alatt megtalálni a lelki társamat, és oda költözni, és már a gyerekünk nevét magunkra tetoválni, és ezen gondolkodni. Ugye értitek? Tehát, hogy innen lehet észrevenni, hogy mérgező kapcsolatban találjuk magunkat, nem vagyunk tudatában annak, hogy hiányok vannak a szívünkben, maga a társfüggőség, vagy miért szeretjük azokat, akik bántanak minket, van egy víziónk a szemünk előtt, a szeretetről, a csodálatos párkapcsolatról, hogy ellovaglunk a naplementébe. Értitek? Vágyvezéreltek vagyunk, ez a vízió itt lebeg a szemünk előtt. A kifejezetten bántó gyerekkorban fölnövekedettek, még inkább elkötelezettek az igazi szeretet és a szeretet kapcsolatok iránt. De ez egy vízió. És milyen érdekes, hogy ezt a víziót rávetítjük egy olyan személyre, hogy nem vesszük észre, hogy ő nem illeszkedik ebbe a képbe. Tehát egy szeretet kapcsolatnak a kritériumait próbáljuk meg érvényesíteni egy mérgező, egy diszfunkcionális kapcsolatban, és ebben soha nem lesz közös nevező. Ez nem fog sikerülni.